Az ókori Róma számunkra elképzelhetetlen távoli múltba vész, ősi civilizáció. De a Róma virágkora idején élőknek is megvolt a maguk mitikus, ősi civilizációjuk. Hozzájuk képest az ókori Egyiptom vagy Mezopotámia története időtlen időkig nyúlik vissza. És ezekben a mitikus időkben éltek azok az emberek, félistenek, istenek, akik megalapozták az asztrológia ókori tudományát. Vándor! Üdvözöllek a szkriptóriumban. Örülök, hogy benéztél hozzám. Szólíts csak meretnek, a legtitkosabb nevemet úgysem árulom el. Rengeteg könyv porosodik itt emberemlékezet óta. Mit szólnál, ha az ősi tudásról beszélgetnénk, kicsit másképp? Mi lenne, ha ma az asztrológia mitikus atyait választanánk témánkul? A Ptolemaiosz kori és római kori Egyiptomban az asztrológia mind nagyobb népszerűségnek kezdett örvendeni, és egyre több könyv íródott a témában. Az ókorban keletkezett asztrológiai művek jellemzően 4 olyan mitikus figurát neveznek meg, akiket e tudomány megalkotójaként tartanak számon. Hermés Trismegistos, Aszklépiosz, Nehepszó és Petoziris. Ezek a művek nem szó szerint a 4 személy tollából születtek. Az ókori Egyiptomban szokás volt isteneket, nagy tudású híres személyeket megjelölni szerzőként. Hogy ennek pontosan mi volt a célja, máig nem tisztázott. Minden esetre nem önös célból tették, hogy ezáltal szerezzenek hitelt elméleteiknek. Ezt tekinthetjük egyfajta tisztelgésnek is ezen nagy hírű személyek előtt, mivel ők voltak a minden tudás birtokosai. Ezt a jelenséget pseudoepigráfiának nevezzük. Lássuk egy idézeten keresztül, hogyan tekintettek rájuk. A 7 isten helyzete sok könyv áttanulmányozása alapján, melyeket ránk hagyományoztak a régi bölcsek, vagyis a káldeusok és Petoziris, és legfőképpen Nehepszó király, akik maguk is tanácsot kértek uruktól, Hermésztől és Aszklépiosztól, vagyis Immotésztől, Héfaisztosz fiától. Mindezek alapján lássuk közelebbről, mit tudhatunk 4 személyről. Hermés Trismegistos a hellenisztikusnak nevezett kevert népességű és kultúrájú korszaknak szinkretista istene. Az egyiptomi Totot azonosították a görög Hermésszel. Kettejükben közös, hogy mindketten kimagasló intelligenciával rendelkeztek, az istenek hírnökei voltak és lélekvezetők a túlvilágon. Mindezek ellenére Hermés Trismegistos személye főképp Tot szerepét képviseli. Tot a tudás, Ibisz, pávián, esetleg Ibisz fejű ember, ritkábban tisztán ember alakban ábrázolt istene. Az állattulajdonságot ne úgy képzeljük el, hogy az egyiptomiak egy az egyben istennek hitték őket, hanem mint egy maszkot, mintha az isten azt mondaná, én olyan vagyok, mint egy Ibisz. A szent állatok pedig magukban hordtak az isteni minőségből egy töredéket. Innen ered a szent állatok áldozatként való bemutatása. Tot maga volt a vallás és minden tudomány ismerője, az írás feltalálója, az, aki szétválasztotta a népek nyelveit. Ő volt a hold megtestesítője, így jelen volt az égi szférában, de Oziris országában az elhunyt feletti ítéletnél ő jegyezte le a végső döntést is. Tot maga az igazság, aki segített ítéletet hozni Hórusz és Szét viszályában. Az, aki megkereste Ré elkóborolt szemét, és visszahozta. Ré szívének is nevezték, hisz a szívet tartották az egyiptomiak az értelem központjának. Ő az istenek írnoka, aki leírja a törvényeiket, szent könyveket ír, orvosíratok szakértője. Csodás hatalommal bíró könyvéről szól a Szetna regény, melyben megtudhatjuk, mi történik, ha Tot akarata ellenére illetéktelen kézbe kerül. Hermés Trismegistos a nevét is Tottól nyeri, akit a Krisztus előtti 2. században Tot a nagy néven említettek. Nem minden forrásban 3-szorosan nagy,
Előfordul, hogy 2-szer, de van olyan eset is, hogy 9-szer. Hermész Trismegistos ötvözi a mitikus keleti tudást és a görög filozófiai ismeretét, a tudományok ismerője, a vallás szakértője, az égi szférák ismerője. A hermetizmus is sorra nyerte a nevét, mely egy olyan filozófiai irány, ami egyesíti a platonizmust, a sztoikus filozófiát, valamint a gnosztikus, egyiptomi, zsidó hitvilág egyes elemeit. Hermész Trismegistosnak tulajdonítják a smaragdtáblákat, melynek legkorábbi változata arab nyelven maradt ránk a Krisztus utáni 8. század végéről, vagy a korai 9. századból. A hermetikus hit alapjait a napjainkig is fennmaradt Corpus Hermeticum tartalmazza, amiben dialógus formában Hermész Trismegistos közvetíti a tudást tanítványainak, Aszklépiosnak és Tatnak, valamint Aszklépiosz Ammon királynak. Az egyes fejezetekben megjelennek asztrológiára utaló elemek is. A hellenisztikus asztrológia atyának Hermész Trismegistos tekintették. Ennek nyilvánvaló mitológiai okai vannak, Thoth szerepéből kifolyólag, viszont feltételezhető, hogy azon korai asztrológiai iratok szerzőjeként is őt nevezték meg, melyeket a későbbi asztrológusok felhasználtak és továbbfejlesztettek. Hermész Trismegistosnak tulajdonították a 12 ház létrehozását, a Dodekatroposzt, melynek leírását az egyik korai asztrológiai irat tartalmazhatta. Sajnos mára már elveszett. A Krisztus előtti első században Thrasyllus említést tesz erről az iratról, tehát ezt megelőzően kellett íródnia. Jelenlegi tudásunk szerint ez lehetett a legkorábbi szöveg, ami írt a 12 házról és azok jelentéstartalmáról. Az irat kiemelkedő jelentőséggel bír, mivel itt már egyértelműen elkülöníthető a hellenisztikus és mezopotámiai asztrológia. A Hermész Trismegistosnak tulajdonított Panaritus című munkában szó lehetett arról a 7 pontról, melyeket egy-egy bolygóhoz kapcsoltak, köztük a szerencsepontról. Az ókori szerzők egyetértenek abban, hogy Aszklépios szintén nagy hatást gyakorolt az asztrológia fejlődésére. A hellenisztikus korra az egyiptomi Imhotepet széles körben azonosították a görög Aszklépiosszal. Míg az utóbbi tisztán mitikusanak, Imhotep egy valódi személy. A Krisztus előtti 27. században Drószer uralkodása alatt tevékenykedő polihisztor. Ré főpapjaként csillagászati tevékenységet is kötöttek a nevéhez, innen ered az asztrológiában képviselt szerepe. Történelmi Imhotepről nem maradtak ránk iratok, de az asztrológia az ő idejében még igen gyerekcipőben járt. Az antik szerzők által neki tulajdonított vívmányok kétségkívül nem kötődnek hozzá. A Corpus Hermeticumban Aszklépios mint Hermész tanítványa jelenik meg, valamint egyes esetekben ő tanítja Ammon királyt. Ugyanez a helyzet az asztrológiai iratok esetében is. Firmicus Maternus például arról ír, hogy Aszklépios Hermésztől tanulta az asztrológiát, és azt továbbította Nehepszónak és Betozirisnek. Firmicus Maternus Aszklépios művét Myriogenesisnek nevezi, vagyis végtelen születéseknek, mely állítólag az aszcendenst jellemezte 360 fokos kör minden fok percén, vagyis 21.600 jellemzést tartalmazott. Aszklépios alkotta meg a 8 házas rendszert, az oktotroposzt, mely nem örvendett akkora népszerűségnek, mint a máig is használt 12 házas felosztás. A római korra a két rendszer valószínűleg össze is olvadt. Az alapján, hogy a későbbi asztrológusok mikor tesznek említést Aszklépios iratairól, tudjuk, hogy ezeknek mindenképpen az időszámításunk előtti első században kellett keletkeznie. Imhotepről készítettem egy részletes videót, melynek linkjét megtalálod a leírásban. Nehepszó és Betoziris az a két szerző, akire a legtöbbet hivatkoznak az antik asztrológiai iratok. Nehepszó egy állítólagos egyiptomi uralkodó, akinek valódi kilétét nagyon nehéz bizonyítani, mivel igaz ismert olyan királylista, amiben szerepel a neve, és Maneton is említi,
Alig maradt ránk használható információ. Valamikor Krisztus előtt 670 körül kellett uralkodnia a deltában. Turbulens időszaka volt ez az egyiptomi történelemnek. Ekkoriban Egyiptomért mind az asszírok, mind az etióp uralkodók harcoltak. Az utóbbi idő kutatásai azonosítják Nehepszút második Nekú királlyal is, aki a 26. dinasztia egyik királya volt. Uralkodása Krisztus előtt 610 körül lehetett, amikor egy napfogyatkozásra is sor került. Vettius Valens szerint Nehepszú égi utazást tett, és ez alatt szerezte asztrológiai tudását. Mások úgy tudták, hogy Hermész elveszett könyvét lelte meg. Thothhoz imádkozott, hogy megértse azokat, így vált bölcsé. Nehepszúhoz a bolygók szerepeit és a szerencsepontot kötik. Ő főleg a 8 házas rendszert használta, de a nap és hold fogyatkozásról is írt, különös tekintettel, hogy a zodiákus mely jegyében következett be. Pet-Osiris szintén történelmi személy volt, bár nem egyszerű az ő kilétét sem meghatározni. Neve Págyiuszér, mely Pet-Osirisszé torzult. Hermopolis temetőjében található egy sír, ahol egy Pet-Osiris nevű Thoth főpap és családja volt eltemetve. A sír a Krisztus előtti 4. századból való. Egyiptomi és görög művészeti elemeket kombinál. Igen korai adaptációja ez a görög kultúrának. A sírfalán olvasható önéletrajz alapján filozófiával is foglalkozott, és bölcsként tartotta számon az utókor. Sírja zarándok helyévé vált. Egy másik Pet-Osiris is lehetséges jelölt. Mivel bár sírja napjainkra elpusztult, az 1902-es feltárás még arról tett jelentést, hogy a mennyezeten csillagok, dekánok, bolygók ábrázolásai kaptak helyet. Pet-Osiris foglalkozott a Szíriusz felkelésével és interpretációjával. Ez a régi egyiptomi asztrológiai hagyományokra utal. Mindezt ötvözte azzal, hogy a bolygók és a hold helyzetét is meg kellett vizsgálni, valamint azok színét. Pet-Osiris nevéhez kapcsolták azt a technikát, mellyel ki lehetett számítani a kliens életének hosszát. De Pet-Osiris üstökösökkel is foglalkozott, a vörös színűeket például különösen veszélyesnek tartotta, mivel a vörös szín szét színe. Pet-Osiris nevéhez jósábrákat is társítottak, 2 kör alakú diagramot. Ha valaki megbetegedett, a görög betűk számértékei alapján ki lehetett kalkulálni a nevéből, valamint a megbetegedésének holt hónapjából és napjából, hogy meg fog-e gyógyulni, milyen gyorsan, vagy pedig belehal. Ugyanezzel a módszerrel nem csak betegeknek lehetett tanácsot adni. Ki lehetett kalkulálni a szökevények esélyét a menekülésre, vagy hogy újra elfogják-e őket, valamint egy-egy gladiátor milyen eséllyel indul a győzelemért. Sem Nehepszú, sem Pet-Osiris könyvei nem maradtak ránk, viszont későbbi munkák hivatkoznak rájuk. Így ismerünk idézeteket, leírásokat emléleteikből. Gyakran együtt említik őket a források. Ez arra is utalhat, hogy létezett egy olyan gyűjtemény, mely kettejük munkásságát egy könyvben egyesítette. Vettius Valens megerősíti, hogy Nehepszú a távoli múlt egy létező királya volt. Továbbá kifejti, hogy mind Nehepszú, mind Pet-Osiris munkáit igen nehéz olvasni, mivel meglehetősen titokzatosan, talányosan fogalmaznak. Kettejük munkássága kiterjedt mundán asztrológiára, születési horoszkópokra, időpont kiválasztására, de orvosi asztrológiára is. Firmicus Maternus megemlíti, hogy Nehepszú és Pet-Osiris Hermésztől és Aszklépiosztól kapta meg a világ születési horoszkópját, a Thema Mundit. A világ születésekor az aszcendens a rák 15. fokán állt, a hold szintén ott. A nap az oroszlán 15. fokán, a Merkur a szűz 15. fokán, a Vénusz a mérleg 15. fokán, a Mars a Skorpió 15. fokán, a Jupiter a Nyilas 15. fokán, a Szaturnusz pedig a Bak 15. fokán. Tehát minden bolygó a lakhelyén tartózkodott.
A Meheb szónak és Petozilisznek tulajdonított szövegek a jelenlegi kutatások alapján valamikor időszámításunk előtt 150 és 100 körül keletkezhettek. A hellenisztikus asztrológusok gyakran osztrakonra jegyzetelték a horoszkópokat, vagyis cseréptöredékre. A leggyakrabban lejegyzetelt adatok olvashatók ezen az osztrakonon, de készültek ettől részletesebb horoszkópok is. Dioklecianus 36. uralkodási éve, Meheír hónap 22. napja, a nap második órája. Aszcendens a halakban, Jupiter az oroszlánban, ugyanazon a napon a szűzben, nap a vízöntőben, Mars a vízöntőben, Vénusz a vízöntőben, Merkur a vízöntőben, Hold a Skorpióban. Sok szerencsét! Az Ibis alakban látható tott körül olvasható feliratok. Jegyzője minden eseménynek, ami a Földön történik. Ő, aki megalkotta a hieroglifákat és Hekát, aki visszahozta a szemet, Tot az istenek írnoka, Tot a kétszeresen nagy. Kedves vándor! Talán mára elég lesz ennyi a hellenisztikus asztrológiáról. Biztosra veszem, hogy gondolatokat ébresztett benned mindaz, amit hallottál. Ha kíváncsi vagy többre, térd be máskor is. Itt mindig szívesen látnak.